Ebben a videóban megpróbálom bemutatni röviden, hogy lehet az OpenStreetMap-re multipoligonok használatával a területfunkciókat és felületborításokat berajzolni a Wikiben szereplő oldal alapján. A módszer lényegét bemutatja ez a kis ábra itt oldalt, ahol az egyes vonalakat jelölnek, amik több terület határát is reprezentálhatják. Például itt a 4-es vonal, az a C és az A terület határán mindkét poligonban szerepelni fog, mint tag. A 2-es vonal pedig az erdő és a falu közötti határvonalat fogja reprezentálni, és mindkét poligonban szerepelni fog, mint tag. És így például a falu körvonalát a 2-es, 5-ös és 4-es vonalak fogják jelenteni, míg az erdő körvonalát az 1-es, 2-es és 3-as, és hogyha van még arra további vonalak, akkor azok. És itt a C terület pedig az erdővel osztozik ezen a 3-as vonalon, és a 4-esen pedig a falun. Nagyon egyszerű az ábrázolás, a szerkesztés ennél azért egy kicsit bonyolultabb lesz. Nézzük az OpenStreetMap a JOS-ban. Ezen a területen fogjuk megszerkeszteni a területhasználati jelöléseket, szántókat, erdőket. Itt van már néhány terület berajzolva, illetve ezt a részt már berajzoltam, mielőtt felvettem ezt a videót, meg fogom mutatni, hogy néz ki, és ezzel a lentebbi résszel fogjuk folytatni a szerkesztést. Egyben pedig ez az egész terület. Most ezt a felső részt eddig a folyóig már megrajzoltam, mivel az a folyót elvágta a területhasználati elemeket. Ez úgy néz ki a szerkesztőprogramban, hogy itt van ez a nagy szántóföld, ami egy ilyen multipoligon lett, több határvonallal. Ez az erdősáv, igazából meg voltak már rajzolva, csak be kellett fejezni, úgymond, mert ilyen darabok szerepeltek itt. Ez az erdősáv vonala, ez itt a szántó vonala. Ha kijelölöm az egész... Ez a multipoligon szerkesztő ablak. Itt látható, hogy 4 vonalból áll ez a poligon, és egy kört alkotnak, azt is mutatja a szerkesztő ablak. Innen ráközelíthetünk, hogy kijelölhetjük az elemeket. És itt látható azok a multipoligonok, amelyek tagja ez a vonal, ami most ki van jelölve. Itt az erdő és a szántó határán lévő vonal, ez mindkettőnek tagja, ezért két hogyha itt a jobb gombbal kattintasz erre a multipoligonra, akkor kiválaszthatod ezt az elemet, akkor kijelöli az összes tagját, és a címkéit láthatod ennek a multipoligonnak a címkék ablakban. Aztán, hogyha pedig a másikra választod ezt a multipoligon kijelölését, akkor... és itt van egy kis erdő is, azt is. Ez a kis erdő 2 vonalból áll, ebből a 2 szakaszból állóból, és a másik kis 2 szakaszból állóból. A mező pedig áll ezekből a vonalakból, amiket itt kijelölgetek sorra. Mező, szántó. Idáig. Aztán ennek az ablaknak a használata úgy néz ki, hogy itt, hogyha kétszer kattintasz az elemekre, akkor kijelöli a rajzon azt a vonalat. Ha a
rajzon kattintasz, akkor itt sárgával vagy zölddel jelöli, hogy melyiket jelölted ki, illetve itt a kijelölt elemekhez bekerül. Ezekkel rakhatod be a kijelölt elemeket a multipoligonba, illetve hát a kapcsolattagjai közé. Például itt beraktam ezt az erdővonalat alulra, de így már nem alkot karikát ez a terület. Most ezt ki is törlöm. Így újra látható, hogy egy kört alkot ez a... egy zárt vonalat alkot. Ezzel rendezheted sorba az elemeket, hogyha esetleg össze-vissza lennének a tagok és nem alkotna egy ilyen zárt területet. Itt felül pedig ugyanazokat a címkéket láthatod, amit megszoktunk az OpenStreetMap elemek címkézésekor ebben az ablakban. A multipoligon tulajdonképpen teljesen egyenrangú egy zárt vonallal ábrázolt elemmel, vagy egy ponttal ábrázolt elemmel, címkézés, meg ilyesmi szempontjából. Idáig fogunk eljönni a rajzzal. Itt van egy lakott területnek a határa. Itt egy kis patak, vagy valamilyen folyó. Ez határolja ezt a szántóföldet. Itt felül az előbb megrajzolt erdősáv, és itt pedig már ilyen kisebb szántók, meg egy gyümölcsös is be van rajzolva. Itt, hogyha a középső gombbal kattintasz, akkor az egymás fölé rajzolt területhatárvonalakat kijelölgetheted egyesével. Itt van egy ilyen farmyard, egy ilyen farm terület, ami nem tudom micsoda, de itt van a térképen, nincs neve. Nem baj, ez már be van rajzolva. És akkor itt vannak ezek a kisebb szántóföldek, hogyha ezt most kijelölgetem, mert egy nagy szántóföldet szeretnék belőle csinálni. Akkor az átfedő területek egyesítésével egy sima poligonnál alakítjuk. És akkor ennek tulajdonképpen ez a felső vonal nem fog kelleni, mert azt az erdő határolja. Összevonom a sarkait. M gombot nyomom meg a pontok egyesítéséhez, de azt ismeritek. Akkor attól a ponttól, ahol egyesítettem, eddig a pontig fogjuk megtartani ezt a vonalat. Ezért elvágom a két pont mentén a C betűvel, vonal kettévágása. Itt most érdemes annak a történetét megtartani, amelyik megmarad ugyebár a térképen, az a vonal, az a külső vonal lesz. És akkor ebből a két vonalból most csinálunk egy multipoligont, ami itt van egy ilyen Ctrl-B menüponttal. Így át is viszi a címkéjét, hogy ez egy ilyen szántóföld. Így el is kezdte nekünk a multipoligon megrajzolását a JOSM. Aztán erre a vonalra most már nem lesz szükség. Csak erre a felsőre. Ezért az alsót törlöm. Figyelmeztet a JOSM, hogy tagja egy multipoligonnak, erről tudunk, most raktuk bele, kuka. Így maradt egy ilyen teljesen törött multipoligonunk, aminek ez lesz majd még a folytatása. Itt sajnos nincs vége ennek a vonalnak, ezért el kell vágni a C betűvel. Itt mind a két vonal megmarad, mindegy melyiknek a történetét tartjuk meg. Akkor ez lesz az egyik határvonal. Mivel itt kanyarodik, itt megint el kell vágnunk ezt a erdő vonalat C betűvel. Akkor innen hiányzik a további vonal, ezt megrajzolom gyorsan. Ezt az út melletti elvágást, ezt itt a
ezen a területen láttam, nagyon tetszett, mert így nincsenek ilyen félmegyényi multipoligonok, majd ezt még egyeztetni kell, hogy ez jó ez a módszer, vagy nem jó. De ha tovább folytatnám ezt a poligont a déli ország határig, akkor is valahol meg kell ma állnom, tehát itt mindenképp van értelme húzni egy ilyen határvonalat. Akkor innentől ez a susnyás fogja határolni. Ennek nincs meg a vonala, itt egy villanyvezeték húzódik, így ide kell húzni egy új vonalat, ami a területhatárt fogja reprezentálni. És innentől pedig már megvan a területhatárvonalunk, nagyon rajta van a villanyvezetéken, ezt egy kicsit beljebb fogom vinni. Mondjuk itt fog folytatódni. Egyesítem a két pontot. Pontok egyesítése M. Ez a törésvonal itt nem szükséges. Ezt néha eddig szántják, néha addig szántják, úgyhogy itt nem kell szívbajosnak lenni azért ezzel. Akkor a további határvonala ennek a területnek lesz itt nekiütközik a lakott terület vonalának. Ez lenne az, ahol átfedésben van az előbb meghagyott területhasználati vonal. Itt a hiányzó tagokat letöltöm erről, mert mutatta, hogy hiányos a multipoligon, ami körülveszi a lakott területet. Tagok letöltése, így már megvan az összes eleme ennek a falunak. Most itt el kell vágni ezt a vonalat, mert csak egy nagyon pici szakasza fog ennek kelleni. Mármint nem ezt a mi vonalunkat, hanem a lakott terület vonalát. Ezt. Ezen a ponton. Na jó, ez az én vonalam volt, ezt akartam kivenni a multipoligonból, erre nincs szükség, és akkor most jön a lakott terület. Határát elvágjuk. Ilyenkor a JOS automatikusan visszateszi ezt az új vonalat, meg ez mind a három vonalat a lakott terület multipoligonba, ezekkel nem kell foglalkozni, csak az újjal. Aminek ez az egyik határvonala, ez a másik, az új vonal a harmadik, és ez az itt is két különböző területnek a határa van, így elvágom ezt a vonalat. Ez itt a negyedik határa. Ezt a két vonalat akár egyesíteni is lehet, mivel itt nincsen semmi, nem indul el semmi a kettőnek a határából. Vonalak egyesítése. Kérdezi, hogy belekerüljön-e a multipoligonba az eredményvonal, kerüljön, legalább annyival is előrébb vagyunk. Aztán most, hogyha a multipoligon kijelölésével, vagy kapcsolat kijelölésével kijelölöd azt, ami már benne van a körvonalban, utána kijelölöd azokat, amiket bele szeretnél tenni, ezt a három vonalat, és akkor a multipoligon javítása funkcióval, multipoligon, kisebben nézem, nem tudtam most elolvasni, de azzal a menüvel, Ctrl-Shift-B-vel így belekerült az összes vonalunk, készen van gyakorlatilag a szántóföld, 4-5 vonal határolja. Akkor itt van ez a gyümölcsös, ami egy lyukat képez a multipoligonba, az külön megadható. Felhozom ezt az előbb említett multipoligon szerkesztő ablakot,
kijelölöm az elemet, beleteszem a sor végére, és egy inner szerepkörben az összes többi vonal outer, itt nem raktam sorba a vonalakat, pedig nem állt ott volna. Így már látható, hogy a lyuk is ott van benne, szépen bepirosítja a JOSM. Aztán itt van ez a kis ipar vagy farm terület, aminek egy sima négyszög a határvonala. Ezt úgy fogom átszerkeszteni, hogy az a vonala, ami egyedül van itt fent, az megmarad, ez az eredeti vonal, és itt elvágtam ezt a vonalat, aztán megint a multipoligon létrehozásával előre dolgozik nekünk a JOSM, megcsinálja ezt a címkék áthelyezését a poligonra, a körvonalról, le is szedi a körvonal darabjairól a címkét ilyenkor. Aztán erre a vonalra itt nincs szükségünk a multipoligonba, a kicsibe, ezért kitörlöm, a figyelmeztetést értjük, és akkor visszarakjuk az előző saját vonalunknak, de csak azt a szakaszát, amire szükség van. Tehát megint daraboljuk a C-vel, itt a kapcsolat kiválasztása, és utána tudja javítani, ugyanis akkor a kiválasztottat próbálja megjavítani azokkal a tagokkal, amiket még hozzá ilyen külön vonalakat kiválasztasz. No, van egy szántónk, meg egy és semmilyen vonalat nem kellett egymásra húzni, minden vonalat egyszer használ a rendszer. Innen elindulok, megrajzolom ezt a susnyást a folyó körül. Hát nem olyan részletességgel, mint a kolléga rajzolta a fentit, az megvolt, amit az északi határát adta ennek a területnek. Itt a végén bele fogom kötni a lakott terület határába, és akkor annak a kis vonaldarabkáját kell megint felhasználnunk majd ennek a pataknak a körülötte lévő mezőnek a körbe jelöléséhez. Itt is egy igen rövidke darab fog kijönni majd a lakott terület határából. Megvannak a körvonalak, most ez kell ez itt most marad egyenlőre. Itt van a lakott terület határa, ebből szükségünk van 2 kis szakaszra, ezeket kivágom belőle. A C betűvel. Ha ilyen multipoligonnal van rajzolva az egész környék, akkor ennyi a felhasználás a daraboknak. Némileg bonyolultabb az, amikor még neked kell multipoligonnál alakítani a már ott megrajzolt nem multipoligon elemeket. Így viszont minden vonaldarabod megvan előre, csak bele dobálgatod, ahogy körbe tudja venni az új objektumot. Kijelölöm a vonalakat, amik a kerületét alkotják majd ennek az új patak körüli kis mezőnek, vagy bozótnak. Multipoligon létrehozása, most ennek nincs semmilyen címkéje, mert most nem egy meglévő elemből alakítottam ki. Viszont ki van jelölve, így az F3-mal szokás szerint címkézhetjük ugyanúgy, mint bármilyen OpenStreetMap elemet. Azt mondom, hogy rét,
és oké, és kész is vagyunk, gyakorlatilag körbekerítettem ezt a területet néhány kattintással. Feltöltés. Semmilyen hibát nem adott ki, úgyhogy most ezt itt nem tudtam bemutatni, mindjárt hozzávágok egy pár hiba jelentést, mert azért ennyire nem szokott zökkenőmentes lenni a feltöltés. Főleg olyan elemeket szoktam javítani, amik eleve átfedéssel voltak rajzolgatva itt a megérintett vonalakon, és akkor azokra panaszkodik a Yosh, ma akkor is kijavítom, ha nem én csináltam az átfedést. Itt ezt a kis szántóföldet be lehetne még rajzolni, meg is van minden vonal hozzá, de most ezt már kihagyom, mert ugyanannak a feladatnak az ismétlése lenne. És akkor itt lefelé ugyanúgy az erdő vonaláig, itt meg van rajzolva sima poligonokkal. Itt a két vonal helyett elég lenne egy vonal, mert nem akarok itt én ilyen nagyon hasonló párhuzamos vonalakat itt berajzolgatni. Ezt inkább hagyjuk. És akkor itt van a következő település, ahova még eljut majd ez a terület. Ez sem multipoligon még, úgyhogy ezt is a kettévágás és multipoligonnál alakítás. 2 egyszerű kattintással. Na most itt tudok bemutatni egy pár hibát a tegnapi területen, amit volt olyan, hogy például itt vannak ezek az erdők, amik részben átfednek a tóval. Na most, hogyha bármihez hozzányúlsz, ami ezeket érinti, akkor a feltöltéskor akkor is hibajelzést fogsz kapni, hogyha nem te követted el az adott hibát. Tehát a tavon például javítottam egy kicsit, és ha most fel akarom tölteni, akkor egy csomó-csomó átfedő területre figyelmeztet a Yosh. Itt a hibakeresési rétegnél megnézed, hogy mi van, és akkor látható, hogy ezt így nem szereti. Nem tudom, hogy ez jó-e, hogy az erdő benne van a tóba, vagy félig benne van a tóba. Egyáltalán valójában benne van-e a tóba. Akkor, hogyha nem látod, hogy pontosan mi a baja ezektől a hibajelzési vastag vonalaktól, akkor itt a rétegeknél ki lehet kapcsolni a hibajelzéseket. Például így, és akkor újra látod a rajzot. Nem takarják le ezek a hibajelzések. Aztán olyan érdekes hibákba is futok néha, hogy mondjuk ez a szakasz, amit én alakítottam már multipoligonnál, és egy vonal szerepel itt a rajzon, ez átfedő területet jelez neki valamiért, pedig láthatóan nincsen. Eleve egy vonal nem tud átfedő lenni, valami számítási hiba lehet a Yoshban. 2 multipoligon része, és egyetlen szakaszról van szó. Hogyha ilyet jelez, hogy egyszerűen nem látja az okát az ember annak, hogy mi az átfedés, hol lát itt átfedést, akkor én nagyon picit megmozdítom a sarkat, és utána már nem szokott hibát jelezni. Utána már kijön neki a számítás. Hát nagyjából ennyi volt ez a videó mára. Remélem segítettem valakinek. Ezt is itt össze kellene vonni, és akkor egy vonal, nem 2 párhuzamos vonalka itt kanyarog. Hasonló vonalak, közte a nagy semmi, ott lukas a föld. Szóval szerintem jó ez a módszer, ha tetszik, akkor használjátok.